Génisz Jótékonysági Alapítvány nem csak a tudományok terén, hanem a művészet, népzene, néptánc és egyben a sport terén is igyekszik tehetséggondozó, tehetségkutató munkát végezni. Ez a hét az a sporttehetségekről szól, az elnevezés az fókuszban a tehetség a sport terén, ami egy három lábon álló program. Először is egy sporttábor zajlik, ahol Técső, Huszt, Rahó, Ungvár, Munkács, tehát nagyon sok területről vannak itt gyerekek, és egy héten át sportolnak, tanulnak mindenféle sportágakat. A másik része ez a 7. Buzánszky Jenő labdarúgó kupa, ami szerdán valósult meg, 138 gyerekkel, 12 csapattal. A mai napon pedig a Zubkó József kézilabda emléktorna zajlik, amit 6. alkalommal szerveztünk meg. Összességében a sporthetünkön közel 340 gyermek vesz részt, 340 sportoló. A program célja a sport népszerűsítése, sportkapcsolatok építése, de mindenek előtt meg kell tanítani a gyerekeknek, hogy a sport az nem csak testi edzés, hanem az lélek edzése is, hiszen a sport, a pálya az a társadalom kicsiben. Itt megtanulnak az egy célért küzdeni, hogy önfeláldozást kell végezni ahhoz, hogy elérjék a sikereket, egy célért küzdeni, a bírók szabályait betartani, és mindenek előtt a fair play-re, az, hogyha leesik, akkor fel kell állni, és tisztességgel végigcsinálni a versenyt. Nem muszáj mindig nyerni, mert nincs az előírva, hogy mindig a legjobb csapat nyer. A közös célért való küzdelem, a jókedv, a kapcsolatépítés az a nagyon fontos része a sportnak. Azt gondolom, hogy kellő kitartással és megfelelő tehetségnek a kihasználásával nagyon nagy sikereket el lehet érni. Amikor egy gyermekben megszületik az, hogy ő bajnok akar lenni, akkor ő már teljesen más ember, mint a többi. Hiszen átlag embereknek ez a gondolat nem születik meg a fejében, hogy ő bajnok akar lenni. A lehetetlen pedig csak egy szó, amivel az emberek dobálóznak, azok, akiknek könnyű elfogadni azt a helyzetet, amiben élnek, amiben vannak, és nem akarják megtalálni magukban azt a tehetséget, amit a Jóisten szánt nekik. Tehát mi nagyon reméljük, hogy ezek a gyermekek látják, hogy ők nagyon tehetségesek a sportban, mi pedig itt leszünk nekik támaszul, hogy segítsük őket, támogassuk őket, és lehetőséget biztosítsunk a versenyekre, hiszen sajnos elég kevés olyan lehetősége van a kárpátaljai magyar gyermekeknek, sportcsapatoknak, hogy megmutassák, hogy milyen ügyesek is. Ők ezért versenyt is szeretnénk számukra biztosítani ezzel a programmal, úgyhogy reméljük, hogy sikeres, és jövőre is folytatni tudjuk. A program támogatója a Magyar Kormány Miniszterelnökség Nemzetpolitika Államtitkárság Bethlen Gábor Alap, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megye és Kárpátalja összehangolt fejlesztési feladataiért felelős miniszteri biztos közbenjárásával, valamint a helyszínt a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola biztosítja, aki ugyebár a Génius Alapítvány egyik létrehozója.